Hát látom rá bízni halakat. Ügyes. Főz, Viki. Kíméletes. Nem idegeskedik, tökéletes. Az akvarisztikával ez kell. Az a baj, hogy ő már nem ide jár. Suliba jár. Hát, vagy suli után. Általában mindig itt van. De hát ma buli van, nem? Igen, De, igen. most van. Úgy látom, a bűrűbólát kiették már. Az neki nem van. Gyerekek kérdezték, mi az a sok pöttyolt? Még a szülők is azt hitték, hogy kishal. Ide jönnek minden nap, és így nézik őket. Tegnap a kis csoportot föl kellett állítani a lócára, padlás, mindenre eljöttet, hogy ott nézték a halakat. Ott ilyet az egyik. Kiesett? Nem? Most megy le. Itt a másik nagy csiga. Úgy hívják, hogy pustakő csiga. És azért szeretem az akváriumban őket, mert nem az, hogy a galgát eszik, hanem hogyha van elpusztult hal, akkor abban a pillanatban rámennek, és megeszik. És ugye így nem, a tetem nem, hát ugye, hogy bomlik, ugye nem fertőzi el a vizet. Vagy hogyha túl nagy a tetem, akkor ugye egy kopaszban vannak a csigák, és akkor tök hamar észre lehet venni. És akkor ki kell emelni. De az aprókat egyébként tök gyorsan megeszik. A kicsiket meg összenyomom az akvárium üveg oldalán, és akkor visszaeszik a túlszokokat, úgyhogy kordában lehet tartani. Nem az előbb ez a háló, majd ehhez hozunk egy lyukat. Ilyen lepkevadászháló. Ezt árulják az akvarisztikában, már normális hálókat internetről kell rendelni külföldről, mert Magyarországon nem forgalmaznak jól. Ezt minek hát az. És maszekban van így halad, eladó? Ahogy. Majd Dávidkának szólok már, hogy Gyertek le! vigyen már az akváriumba. Itt lakunk egy helyen. Mert nincsenek ilyen mossal az akváriumban. Ilyen macskajárások vannak, vagy ilyen rókajárások a lakásban, mert a földön, a szekrényen, egyébként a fürdőszobában, a konyhában is, máshol mindenhol vannak. Éppen most kérdeztem Botit, mondom, van halatok az akváriumban? Azt mondja, nincs. Nincs. Meg kell nézni majd, mi volt benne. Nem tudom, mit voltak benne. Meg kell nézni egyébként, hogy milyen a vízminőség, mert nem mindegy, hogy mik voltak, és ugye, hogy miért nincs. Van még benne Vikikén? Igen, jó kaptam. Most nézd csak én. De sok esetben ugye ott probléma van, hogyha teljesen kiürül az akvárium. Van a Columnarisnak 9 változata édesvízi akváriumokban, és mindegyik más-más problémát generál. Ez mindenhol jelen van, minden, még a csapvízben is, viszont kérdés az, hogy a halak immunitása mennyire jó, és hogy ezeket lehet segíteni teljesen humán gyógymódokkal. Én már kikísérleteztem a fokhagymától kezdve a hagymának